I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Sziasztok! Még azt hiszem nem beszéltem sohasem az emelt ágyásoknak, magas ágyásoknak a trágyázásáról. Főleg ilyenkor télen érdemes egy kicsit ezzel is foglalkozni, mert persze tök jó megoldás, hogy mindig komposzttal feltöltjük, és akkor mindig tök jó porhanyós, meg tápanyagdús, meg minden. De ez szerintem hosszú távon nem mondjuk úgy célszerű, mert egyrészt igen költséges, hogyha nem tudsz saját magadnak megfelelő mennyiségű komposztot termeszteni, vagy csinálni, inkább ez a pontos kifejezés. Másrészt nem is környezetbarát, mert azt a komposztot, ahol előállítják, az bizony-bizony az valamiféle energiát abba befektetnek, és még te magadhoz elszállítod, szóval az szintén környezetileg nem annyira, környezetvédelmileg annyira nem jó, és igazából még egy dolog, ami szerintem nagyon-nagyon fontos, hogy nem tudod, milyen komposztot használsz föl sok esetben, mert a boltok jelentős részében bizony-bizony vannak olyan komposztok, ilyen gyors érlelősi komposztok, amik nem mondom, hogy rosszak, hanem azt mondom, hogy még annyira erősek, annyira érlelődnek még, hogy bizony-bizony azok sok esetben nem alkalmasak arra, hogy a növényeinket abba ültessük. Na de, mivel most még csak november van lehetőségünk arra, hogy az emelt ágyást mi akár felkészítsük a jövő évre. És az egyik megoldás, hogy simán csak ilyen pelletet, most ez éppen tyúkanyó pellet, vagy hát ilyen csirketrágya, ezt belekeverjük a földbe, és ezáltal biztosítjuk a földnek a tápanyag utánpótlást. Szintén megoldás lehet, amit én nagyon gyakran használok, ástok egy gödröt. Egy viszonylag mély gödröt kell ásni, mert nagyon fontos, hogy ez tényleg a gyökérzónában legyen ez a gödör. Lehet akár előre kiásni ilyenkor, és majd télen, amikor már tényleg fagyott a talaj, akkor csak vissza kell temetni, mert ebbe a gödörbe simán konyhai maradékot szórunk. Teljes egészében van itt minden, tényleg krumplihéjtól kezdve hagymáig, tojáshéj, minden van itt, és simán csak betakarom. Így a talaj lakói, gondolok itt a gilisztákra, gondolok itt a különböző férgekre, gombákra, tápanyaghoz jutnak. Ezt nem csak itt az üvegházban tudnám megcsinálni, hanem ugyanúgy kint a rendes szabadtéri emelt ágyásaimba is, mert tavaszra, körülbelül mire én ott el tudok kezdeni veteményezni, az mondjuk úgy olyan, hát jó eséllyel március, addigra ez majdnem 100%-osan el fog tűnni. És ebben lévő tápanyagok ezt a talajt fogják feljavítani. Ezt mindenkinek csak javasolni tudom, hogy csináljátok így, mert így a téli télen nem a komposztálóba gyűjtöd a konyhai maradékot, hanem így ide a földbe rakod bele, és tavaszra, higgyétek el, ez el fog tűnni. Nagyon-nagyon minimális az esély, hogy megmarad ebből bármi is. Természetesen, hogyha most itt láttátok, esetlegesen raktam bele fokhagymát, vagy tettem bele krumplit, esetlegesen az lehet, hogy szárba fog szökkenni, hát ezt majd akkor vissza kell vágni, ki kell szedni, de ez sokkal kisebb probléma, mint hogyha neked a komposztolót egész télen csak gyűlik a komposztálóba a konyhai hulladék, mert így szó szerint tudod trágyázni a földedet. Igazából nem te trágyázod, hanem a benne lévő azok a férgek, azok a talajlakók, akik megeszik ezeket a konyhai hulladékokat, azok fogják trágyázni a te földedet, pontosan azon a szinten, ahol neked a gyökérzóna lesz a növényeidnek. És még egy jóság van benne, hogy oda beteszed a föld
be, a föld közepébe, akkor a talajszerkezetedet is javítja. Szóval mindenkinek javaslom, hogy vagy valamiféle érett trágyával, vagy nem érett trágyával, vagy pellettel javítsa föl ilyenkor ősszel az emeltágyásoknak a talaját, vagy, mint láttátok, konyhai hulladékkal is fel lehet tölteni, és bizony-bizony ebből nagyon-nagyon jó kis talaj és komposzt fog keletkezni ebbe az ágyásba, de ha nem hiszitek ki, jövő márciusban meglátjátok, mert csak ezért a videó miatt fel fogom majd ásni, és megmutatom, hogy mi maradt, vagy mi nem maradt ebből a viszonylag nagy mennyiségű konyhai hulladékból. A kertészkedés még nem állt le, mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!